Jó reggelt kívánok, elnök úr! Jó reggelt kívánok, szerkesztőasszony! Másfél évvel azután... Bocsásson meg, elnök úr, többször hívtuk. Szerkesztőasszony, ezt nem hívtak, be se engedtek. Ne haragudjon, de valamennyi kollégám nevében szeretném kikérni. Itt ennek a hazugsággyárnak. Ez a propaganda, ami itt folyt, megengedő befejezzem? Persze. Ha már így másfél évet vártam erre a pár mondatra. Nem állt szándékomban a szavába. Köszönöm szépen. Tekintve, hogy a tisztségének kijár. Szerkesztőasszony, ebben a hazugsággyárban 20 milliárd forintot elégettek itt önöknél is. Szerkesztőasszony, itt a Kunigunda utcában, ebben a propagandagyárban engem vádolnak. Amikor a bolti kiabálni, hogy te ne lop. Ön félrevezeti az embereket. Én nem vezetem félre, erre én felteszem a... Egy perccel állít egy hazugságot, és nem hagyja, hogy válaszoljak. Megengedi, hogy válaszoljak? Én nem állítok egy hazugságot. Megengedi, hogy válaszoljak? Azt kikérem magamnak. Több mint egy perccel beszél, szerkesztőasszony. Másfél év után jutottam be ide a közmédiába, még itt ebben a stúdióban is, ahol nagyon erős a plafon. Itt a Kunigunda utcában, ebben a hazugsággyárban, hogy engedje meg, hogy befejezem. Szerkesztőasszony, ennek a félrevezetésnek, ennek a hazug propagandának vége lesz. De ez nem félrevezetés. Itt szerkesztőasszony, szexelnek az emberek. Én nem hiszem, hogy a közélet már csak nevetnek az emberek. Szerkesztőasszony, és még pár napig. Arról legyen kedves nekem beszélni, hogy havi nyugdíjával 3 és a 25 év alatt. Szerkesztőasszony, nem érzi ezt kellemetlennek? Az önök aljas hazug propagandáján. Én nem olvasok ezekre a kérdésekre, propagandát, ezt kikérem magamnak. Szerkesztőasszony. Ez egy olyan téma az embereknek, mert mindenkinek nagyon fontos az, éve nem jutottam be ide. Szerkesztőasszony, és elmondom még egyszer. Nem mondott senki semmit a fülemre. Nem mondjon nekem ilyet, hogy rámondták a fülemre a kérdést. Hogy tényleg jó meg van építve 160 milliárdban. Az a technikája, hogy kihozzon engem a sodromból, de nem fog. Kikérem magamnak a szerkesztőasszony, mi nagyon türelmesek és békések vagyunk. Jó, beszélj, persze. Szeretném megválaszolni. Szeretném, ha megtisztelni legalább azt a 3.300.000 embert, aki ránk szavazott, hogy megengedi, hogy másfél év után teljes mondatokba válaszoljak. Én megengedtem. Megteszi? Nagyon kedves, köszönöm szépen, értékelik szerintem a nézők is. Szóval kérem szépen, a rezsicsökkentés is úgy zajlik, szerkesztőasszony. Örülök, hogyha ez egy válasz ön szerint. Nem engedték, hogy bejöjjünk 1000 milliárd forintot. Hívtuk önöket. Nem igaz, 1000 milliárd, hölgyem, hogyha érdekli. Már éppen válaszolok, miközben erre a hazugsággyára költötték a pénzt. 3,5%-os a lényegről beszélni, hadd fejezzem még be a lényegről, csak éppen a lényegről nincs, ami az embereket... Egy híradónak kötelessége vagy kötelessége. Valóban kötelessége lett volna szerkesztőasszony. Hogy bírja ezt ön ki nevetés nélkül? Azért érdekelne engem. Önök is fel fognak szabadulni pár nap múlva, szerkesztőasszony. Nem igaz, szerkesztőasszony. Nem, szerkesztőasszony. Akkor miért nem kapta meg eddig? Hogyha Orbán kapta meg Ukrajna eddig. Miért hazudnak önök? Válaszoltok? Válaszoljon arra a kérdésre. Bocsánat, tudom, hogy ez most egy system error, de éppen dicsérni szeretném a legköszönő magyar miniszternek. Megengedi? Ez most már nem, szerintem ezt már nézők se tudják követni, ez alapja, szerintem az nem egy nézői. Ezt maximum szóval zavarta össze engem, nem? Igen, szóval vigyázzon, hogy nehogy elnevesse magát itt a végén. Köszönöm a lehetőséget, minden jót, viszontlátásra. A magyar emberek életén nem szoktam nevetgélni. Nem. Köszönjük szépen, minden jót.